hogy mitől is jó 2017-ben egy nyílászáró. Érdemes szót ejteni a mai bejárati ajtó trendekről. Eddig a klasszikus bejárati ajtókat lehetett látni, egy fadekorfóliás, fa színű bejárati ajtó volt a jellemző a piacra. Most viszont megjelentek a mai minimál designhoz illeszkedő, nagyon szép, nagyon exkluzív bejárati ajtók, amelyeknek az a jellegzetessége, hogy bár PVC ajtókról van szó, PVC bejárati ajtókról van szó, de a külső felülete kap egy gyönyörű alumínium borítást, új lenyomatolvasóval szokták ellátni ezeket a bejárati ajtókat, egy exkluzív tolópajzsal, és már is egy nagyon szép, nagyon kellemes látvány fogadja a látogatót, amikor megérkezik egy bejárati ajtóhoz. A bejárati ajtók tekintetében az abszolút prémium kategóriát az alumínium ajtók jelentik. Ezeknek az a jellegzetessége, hogy rendkívül jó a hőszigetelő képessége már. Régen ugye ez volt a fő probléma az alumíniummal, de ma már hőhíd megszakító betétekkel ez kiküszöbölhető. Egyébként látványban egy abszolút letisztult, nagyon szép megjelenést biztosít az alumínium ajtó. Egy teli panellel szoktunk találkozni, homogén felületet képez az ajtónak a külső, illetve belső felülete. Ezt ki szokták egészíteni különböző extrákkal, LED megvilágítású üvegbetét, új lenyomatolvasó, LED megvilágítású küszöb, és nagyon szép tolópajzsok, amitől igazán exkluzív lesz egy bejárati ajtó. A kiállításokon nagyon sokféle emelő tolóajtót lehet látni, viszont amit most találtunk, illetve most bemutatunk, igazi különlegesség. Sarokra van illesztve, egy épületnek a sarkára van illesztve a tolóajtó, balra és jobbra nyílik, viszont nem szükséges hozzá sarokoszlop. Ez valóban egy ritkaság, és lehetővé teszi azt, hogy a belső teret és a külső kertet vagy teraszt teljesen integráltan össze tudjuk kapcsolni. Így megvan az a nagyfokú szabadságérzet, hogy mintha kinti és a benti tér teljesen egybe lenne kapcsolva, homogén lenne.